Srácok, most rendet fogok rakni a szobámban, azért, mert hát elég kupis a szobám, és ezt bezárom, hogy a tesómnak a hangját ne halljátok. Na, akkor kezdjünk is bele. Jó, akkor most ezt ide lerakom, mert a székemre nem tudom rárakni. Jöjj! Így jó? Ja, így jó. Igen, így jó. Oké? Akkor beállítottam a kamerát. Először is a szélességgel fogjuk kezdeni, mert igen, egy elég macsos lány vagyok valamikor. Szóval, ja. Kezdjük! Szennyesről, amit mondom, ugye már valahol szennyes, mert aztán én ide visszanyúlok. Ezt kiviszem, mindjárt jövök. Oké, most, hogy már a szennyesmet kivittem, ide tudok rakni a székemre. Ezeket a lapokat pedig berakom ide a szekrényemre. Oké, már van. Ja, akkor. Most pedig, hogy már meg vagyunk ezzel is, kezdjünk ki. Jaj, ez nem tudok szép. Oké, akkor ugye van így. Ide a sülémhez. Akkor kezdjünk neki, mert jövő hét kedden lesz a szülinapom. És arra is fogok egy videót csinálni, hogy miket kaptam. Szóval, de gyertek itt velem. Szaprisít az ágyamba. És a földbe is be kell. Ide lerakom. Szebb. Plüss. Ágyamba. Plüss. Ágyamba. Plüss. Ágyamba. Maradt. Aztán szék, ide. Labda, ide. Most már nem maradok, hogy harmadik sminkes készlet, székem alá. Ez, ami te van ruhával, szóval azt kipakolom, és bedobom a szennyesbe. Ez hátra. Okay. Szennyesemet kiviszem, mindjárt jövök. Oké, itt vagyok. Akkor most írószekrényem. Oda is el kell menni. Ott is nagy a kupi. Gyere, ide szék. Úgyhogy már ide leraktam. Várjál. Így. Jó. Ja. Így. Tökéletes. Maci. Mrs. Maci. Várjátok. Nem. Sastok, gyerekek! Hiányosatok! Majd ezt nem csinálom meg. Okay. Zsepi, zsepi, zsepi. Zsepi, zsepi, zsepi. Mi történt? Ja, ezt nem mondjuk le. Zsepi, zsepi. Zsepi. Feltöröljük. Mi történt a kártyámmal? Mi történt a kártyámmal? Mi történt a kártyámmal? Tessék meg oké. Zsepik. Szemetesbe. Még zsepi. Még a szemetesbe. Oké. AirPods. Ezt inkább először a tabletemet. Berakom ide. Itt a hátra. Most jön az AirPods-om. Ez pedig rá. Itt a kártyám, pedig ide, de amúgy ezt nem kellene megmutatni, mert is tudnak rabolni, ide nem érdekel. De amúgy érdekel. Távirányítom. Fölrakom a földre. Úgy. Két Sprite.
Enter ide. Ez a szemetesbe. Oké. Plussi. Be a izékhoz. Szemét. Hajgumit. Ezt felrakom a kezemre. Pénztárcám, amiben semmi sincs. És akkor töltővezeték, ami igazából valami. Álljunk csak meg egy... te... Semmi. Két kuka. Akkor most visszarendezzük. Oké. Aztán illatos félsz. Oké. Várjál! Leesett. Jó, ezt inkább nem csinálom meg. Akkor most hanyadik? Ja, most vasárnap van. Akkor pup, pup. És ide negyedike van ma, szóval pup. És akkor ezt most fordítom. Mi? Várjál most. Összezavarodtam. A hányadika van? Lehet. Hányadika van ma? 21-e van. Oké, akkor már egy hetet nem vettem ebből a naptárból ki. Akkor még. És akkor most még egyszer megfordítjuk. És akkor ide van hogy én szülinapom. Ez a 3-án van. De a barátnőimmel szombaton tartjuk meg. Kedden pedig a mamámékkal. Szóval most rakjuk vissza. Ja. Oké. Ezt ide kellene raknom. Szóval ezt. Berakom a földre. Ezt innen elveszem. Akkor ezt pedig ide rakom. De miért mondom azt, hogy ezt? Gyűrű. Gyűrű. Hát mi a másik gyűrű? Nem. Még több ilyen. Még több hajgumi. Ezt meg én fogok vinni. Olló. Hajhullás. Mindig vannak hajak. Undorító. Pedig várják. Valami torny van. Itt van. Akkor ez pedig erre van. Ezt ide. Csípesz, ezt ide. Ollóm, ezt ide. Miniatúrolló. Ez pedig ide. Oké, a BFF karkötőm, az ide. Ez a színváltó síszja, amit szerintem már ilyen merült. Ja, meg ilyen merült.
A gyűröm, ez pedig ide. Oké. Tollam, ez pedig ide. Ez ide. Ez színes toll, pedig színes filc, pedig ide. És ez, jaj, pedig ide. Oké. Ezeket pedig ide rakom, amit most még láttok, meg a püssémmel akarják. Egy püssre van még. Ja. 35 darab squishmallow. Ne legyetek meglepött. Mi? Mi? Oké, mindjárt jövök, ezt elintézem. Itt vagyok. És akkor most, hogy az asztalomat rendbe raktam, jött az ágyam, amit nem akartok látni. Ez mit csinál itt? Hát ilyen, nem akarjátok megadni, utána megjön az íróasztalom, amit végképp nem akartok látni. Jó. Amúgy ez az új squishmallow. Az a neve, hogy mushroom. Mert a gomba az angolul mushroom. 40 cm-es. Ide szépen voltam. De nem érdekel. Imádom. Na de akkor hol van a pizsim? Miért van itt? Igen. Ezt most nem láttátok. Itt a pizsim. Oké. Bevarom a szennyesbe. Hú, mennyi dolgot kell most itt csinálni. Oké. Ó, nézzetek már milyen cuki. De ez most sem érdekel mennyi nem. Hú. Ha pihennék egy percet, de nem tudok. Majd a kukámat is ki kellene örítenem. Oké, mindig mosolygunk. Kivéve mikor nem. Aztán a pizsim másik része. Oké. Ne! Jesszusom! Apám! Nehogy ne! Valaki segítsen, mert én ezt nem bírok el. Kérlek, maradj úgy. És ezt ide berakom, akkor úgy maradsz. Jó! Takarítás, success. Ezt ide berakom. Nem esel le, mert ezt ide berakom. Ne! Miért? Miért történik ez velem? Jó? De ezt most nem tudom, mit csinálom. Jó. Ki? Ahogy csak a szülnapom miatt rakok rendot. Meg nyilván azért, mert ez a rutinom. Sziasztok, srácok! Jelentkezzetek fel és jöttök meg a lekat, és nyomjatok nagy csengőt is. Amúgy, ha leáll ez a videó, lesz belőle egy part 2. Fejszámla. Jó. Ez oda. Úgy le. Így. Az oda be. Ez pedig ide be. Így. Kész az ágyam. Ó, nem, még nincs kész. Sziasztok. Akkor. Oké. Várj, fáj. Ne.
esett rá minden. Szerencsés vagyok. Okay. Nem tudom, hogy néz ki az ágyam. Így. Ez ki az ágyam. Hát a fajszás sokkal. Most komolyan, ha lehet, az a videó lesz belőle egy part 2. Pizsiből. Ja, olyat veszek. Ezt kidobom. Ez is soha! Veszek egy új pizsit. A szekrényemből. Pizsi. Nem! Pizsi. Hol van a pizsi? Hú, apám, ez egy pizsi? Vagy milyen ez? Ez egy pizsigatja. Hát jó lesz a pizsigatja, és a pizsi felső hozzá. Akkor csak veszek ki pizsi felsőt, ha van. Jó. Nagyon bealszok. Oké. Jó. Oké. Hogyha olyan bealszok, akkor nem kell... Akkor várjatok, visszarakom a gatyát. És most, hogy végül megcsináltam az ágyamat, jött az íróasztalom. Oké. Oda le. Szépen be. Hú. Beálljatok már 5%-on vagyok, szóval fel kell dobnom most a töltőmet. Oké. Gyere ide. Csak megkeresem a töltőmet.